Leültünk ott a szikla tetején, és beszélgetünk. Kérdezte, ki vagyok? Egy búcsú hajtás voltam eddig szólék. Öledben íme csókkal meghalok. Most csókolj vissza, jányka, hogy legyen föltámadásom. Ím föltámadok, mert csókodért s ki bú sóhajvalék, most a gyönyörnek mosolya vagyok. Ő megcsókolt, nem kéreté magát, első szavamra ajkamon volt ajka, e csók, ez ajk, miért nem váltunk itt kővé? Hadd fügtem volna mindörökre rajta. E csók. E csók, ez édes volt a méznél s az anyatejnél. Csak ezóta élek, midőn elcsattan te csók ajkamon. Érzém, hogy ekkor szállt belém a lélek. Tekints körül szólott a csók után a Jányka. Látod, milyen változás? Én nem tudom honnan s miként van ez. De mostan ég és föld egészen más, kékebb az ég, sugárosabb a nap, se fák alatt itt hűvösebb az árnyék, spirosb a rózsa, illatosba lég. Ó, mintha csak egy más világban járni! Más a világ, más, nem olyan minő volt feleltem én, vagy csak mi változán? De bármiként van, mit törődünk vélem időne, változás áldás reánk. Egymás ölében így fontuk tovább beszélgetésünk rózsakötelét, és amint eszméltünk szép ábrányjainkból, láttuk, hogy a nap már a földre lép. Alkonyodék. Aranyfelhőkön szállott a nap viola színhegyek mögé a messzeségbe nyúló rónaságot, a száraz tengert halvány kötfödé. A szikla, amelyen állottunk, piroslott a végsugártól, miként bíbor párna a trónon. De hisz trón volt ez, mi rajta a boldogság, ifjú király párja. Elbúcsúzánk, nem szóval, szemeinkkel. És nem szomorúan, ó nem, oly vidáman. Az éjt úgy néztük, mint a haldokló a sírt, amelyen túl egy szebb világ van. Nem ígértük, hogy holnap eljövünk, de mind a ketten eljövénk híven, és így éltük által az egész tavaszt, ajk ajakon, kéz kézben, szív szíven és így éltük által az egész nyarat, minden napunk egy virág a bokrétából, melytől illatot nyer az Istenek olimpi asztala. De a virágok elhervattanak már, mit ér szemlélnem száraz kelyhöket. Röpülj ki e szép kornak édenéből, haldokló hattyú! bús emlékezet.